Every cigar tells you a story. We are talking about cigar that has, of course, a perfect burning, perfect combustion, but minden szivarnak megvan a maga története. Olyan szivarról beszélgetünk, aminek persze megvan a tökéletes pörkölése, tökéletes összetétele, de a szivar, aminek van íze, van aromája, egyensúlya, komplexitása, azok a szivarok mesélnek neked. Ők elmondanak valamit. És ennek a valaminek a története egyenesen a szívedhez szól. Itt érzed bent, ha valami megérinti a szívedet. Ha valami érzelmeket kelt benned. A szivar egy módja annak, hogy egyenesen a szívedből beszélj. Tehát egy jó szivar, olyan szivar, ami képes megmozgatni valamit a mellkasodban. Az a folyamat, ami a dohánynak keresztül kell mennie, mire a kezedbe kerül. You can have a bad year, but maybe you are able, with a different way to ferment the tobacco or different way to age the tobacco, you are able as well. Tehát nem csak az időjáráson múlik, hanem azon is, hogy hogyan bánnak a dohánnyal. Lehet rossz az évjárat, de lehet, hogy képes vagy máshogy erjeszteni a dohányt, vagy máshogy érlelni. Képes vagy olyan jó módot találni, hogy a dohányból remek dohány készíts, még akkor is, ha az nem volt tökéletes évjáratból. Tehát lehet játszani egy picit a folyamattal, hogy a dohány fejlődhessen, olyat adhasson, amit eleinte úgy nézett ki, hogy nem tud. Több dolog keveréke. Azon emberek kezei, akik a dohánnyal dolgoznak a növény szüretelése után. Képzeld el, több mint 200 kézen megy keresztül a levél, mire a szádhoz kerül. A növényt megfelelően kell kezelni. Nem hagyhatod magára, hogy annyi levelet növesszen, ahányat csak akar. El kell döntened, hogy hány színnyi levelet akarsz. Tehát valakinek végig kell menni a földeken, és meg kell néznie, hogy megfelelően növekedik-e a növény. Le kell szednie a szükségtelen leveleket, különben a növény az erejét több levélre fogja szétosztani, mint amennyinek lennie kellene. Removing the part that are not necessary, otherwise the plant will divide, spread the strength in more leaves instead of the one that are supposed to be there. And so let's imagine that we have a perfect plant, then it has to be collected. Tehát képzeljük el, hogy megvan a tökéletes növény, amit össze kell gyűjteni, lépésről lépésre a növény aljától, amíg eljutunk a tetejéig. Utána ki kell szárítani, tehát levelet el kell vinni a földekről egy Casa del Tobacóba, egy pajtába, ahol a dohány színe megváltozik zöldről barnára, aztán jön az erjesztési folyamat, ami véleményem szerint a gyártás kulcsa. Mert a jó erjesztés tesz különbséget egy remek és egy átlagos szivar között. Tehát az erjesztés is egy nagyon fontos folyamat. In pilones and let them ferment. Tehát hagynunk kell a leveleket, hogy kupacokban érlelődjenek napról napra, hónapról hónapra, és csak is a keverő tudja pontosan, hogy mennyi idő, milyen hőmérsékleten kell a dohánynak erjedni, mire készen áll majd az érlelésre. Tehát az erjesztés után, ami lehet 3 hónap, 6 hónap, 9 hónap, 12 hónap, 13, 16, ez függ a levéltől, a dohány fajtájától. Majd ezután megvan az erjesztés, majd fogod azokat a leveleket, leállítod az erjesztést, és elkezded érlelni a leveleket. És még itt is érlelődhetnek 6 hónapig, 1 évig, 2 évig, 3 évig, 5 évig, 10 évig, ki tudja. And even here, they can age for 6 months, they can age for 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, 10 years, who knows. There are cigars in the market that are made with leaves that are 12-15 years. Vannak olyan szivarok a piacon, amik 12-15 évig érlelt levelekből készülnek. És az érlelés után van a keverő, aki eldönti, hogy milyen fajta leveleket akar használni, hogy létrehozza azt a konkrét szivart. Szóval fogod ezeket az összetevőket, tehát, hogy ma ezt a szivart akarjuk megcsinálni itt. Szükségünk van hozzá egy levélre abból a készletből, 2-re abból és még 1-re amabból. Tehát létrehozzák a szivar receptjét. És ezután egy tekerő fogja azokat a leveleket, és megtekeri a szivart. És amint a szivar meg van tekerve, meg kell fogni a levelek házasságát, tehát ennek a megtekert szivarnak egyben kell érlelődnie egy kontrollált környezetben. Ellenőrzött páratartalomban, ellenőrzött atmoszférában, ellenőrzött mindennek ellenőrzöttnek kell lennie, és így is érlődnie kell. So, controlled humidity, controlled atmosphere, everything has to be controlled. It has to age. And then after a certain period, that can be a couple of weeks, can be a couple of months, can be years,
És ezután az adott idő után, ami lehet pár hét, pár hónap, vagy akár évek is, tehát például a Cresterea, amit most is szívunk, 5 évig érlődik a megtekerése után. Ez rengeteg idő. Tehát a szivar érlelése után van kész a szivar. Hozzáadják a szalagot, belerakják a dobozba, és utána azt elszállítják a Dominikai Köztársaságból, vagy Nicaragúából, vagy bárhonnan. Nicaragua or whatever. Full cigar, full body and full power cigars. I love strength. A telített szivarok, teli szivar, teljes test és teljes erő. Szeretem az erősséget, a gazdag ízeket, szeretem a komplexitást, a pontosságot, szeretem a pikáns ízeket, a borsosságot, és szeretem az ásványosságot. Számomra ez a tökéletes ízkombináció. Az ön elképzelése alapján mi a legjobb módja egy szivar elszívásának? Everybody has his own. I love smoking cigars with people because I love sharing experience, my experience, and I also love to get your. Mindennek megvan a sajátja. Én szeretek emberekkel szivarozni, mert szeretek élményeken osztozni másokkal és megosztani a tapasztalataimat. Például szívesen megérteném a te élményeidet a szivarozásról. Mit gondolsz a szivarokról? Úgy gondolom, ez egy jó módja, hogy fejlesszem magam, de igazából mindketten fejlődünk tőle. De ezek mellett egyedül is szeretek szivarozni. Számomra így könnyebb megérteni önmagamat. Olyan, mint a meditáció. Ha van egy problémám az életben, mindegy milyen, személyes gond, munkahelyi probléma vagy családi, az első dolog, amit teszek, leülök valahova, meggyújtok egy szivart és bum! Egyből kizárok mindent. Csak én vagyok és a szivar. És akkor elkezdek gondolkodni, meditálni, megnyugodni. Ez az én módom, hogy koncentrálni tudjak valamire. Például szeretek sakkozni. Rájöttem, hogy a versenyeken nem lehet szivarozni. És így a bajnokságokon borzalmas vagyok. Ha otthon vagyok a házamban egy szivarral, teljesen más eredményt érek el. Olyan dolgokat látok, amiket a szivar nélkül nem látnék. A szivar segít abban, hogy arra tudjak koncentrálni, amit csinálok. Focusing. The beauty of the cigar is this, is the camaraderie, is to create this. Ez a szépsége a szivarozásnak, hogy létrehozunk egy olyan közösséget, akiknek ugyanaz a szenvedélyük. Tudod, egy ilyen szivarozóban nincs politika, nincs vallás, nincsenek nemek, mind szivarozók. Nem számít, hogy mi a munkájuk, mit preferálnak bármilyen témában. Szivarozók vagyunk, ugyanaz a szenvedélyünk, és azért vagyunk ott, hogy együtt élvezzük ugyanazt a szenvedélyt. Ez a szivar szépsége. To enjoy all together the same passion. This is the beauty of the cigar. Try always to be open-minded. Próbálj meg nyitott gondolkodású lenni. Sose koncentrálj csak egy dologra. Mindig legyél nyitott, próbálj ki mindent, ami legális. És próbáld megérteni azt a történetet, amit minden szivar el akar mondani. Ez az egyetlen módja, hogy bővíteni tudd a palettát, hogy növeld a tudásodat, növeld a tapasztalataidat, és hogy jobban megértsd a saját preferenciádat. Légy mindig nyitott, és próbálj ki mindent. So always be open-minded and smoke everything.